minden összeállt a technika. A holdjáról egyébként egy sokkal bonyolultabb eszköz lesz, mint egy laptop, szóval reméljük. Ugyan ilyen problémák lesznek? Azt mondom, problémák van, nem ütközünk. Neki a benne lapozási problémák. Jó, sziasztok! Kerékgyártó Tamás vagyok, a Polispace Technologies-nak a gépészmérnöki csapatának a csoportvezetője. És szeretnék nektek mesélni arról a versenyről, amiben mi részt veszünk, és arról a holdjáról, amit mi tervezünk. A Google Lunarix Prize versenyében veszünk részt 25 másik csapattal együtt. És ennek a versenynek az a célja, hogy eljutassunk egy holdjárót a Holdra, ami ott megtesz 500 métert, 90%-ban magánfinanszírozásból készül, és körülbelül 1 gigabájt alatt mennyiséget a Holdról visszasugároz a Földre, és jelenleg 25 csapat versenyzik ebben a versenyben, egyetlen magyar csapatként a Pulinak a csapata. Ahol most jár jelenleg a projektünk, az az Iteráció 2 nevű verziója a rovernek. Gyakorlatilag csináltunk egy földjárót, ami ugyanazokat tudja, ugyanazokat a feladatokat, mint amit a holdjárónak kell tudnia a Holdon, csak földi körülmények között. Illetve egy kicsit szélesítettük a palettát, hiszen ugye a Földön van légkör ellenben a Holddal, tehát ennek a földjárónak, vízállónak is kell lennie, hogyha ki akarjuk próbálni különböző bányákban és különböző terepeken tesztelni. Illetve azt mondtuk, hogy legyen maximálva a súlya 10 kg-ban, tehát 10 kg tömegű lesz a 4 perc holdjáró. És azt mondtuk, hogy 45 fokos lépcsőn gond nélkül tudjon felvenni és felmászni. Hogyan jutottunk el a mostani holdjáróig? Gyakorlatilag indultunk egy olyan dizájnnal, amit mi elképzeltünk a fejünkben, hogy na, ez biztos, hogy meg tudja mászni a lépcsőt, és biztos, hogy tud kapaszkodni különböző telepeken. Mindenképpen egy nagy lábakkal ellátott kereket akartunk készíteni. Sikerült is több mint 2 kg-os kereket csinálni darabonként. Úgyhogy úgy voltunk vele, hogy ezt szeretnénk lehúzni ezt a tömeget minél kisebbre, és a képernyőn látható iterációkban sikerült egy nagyjából 300 g-os kerékig eljutni a történet végére. Ez azt jelenti, hogy lett egy kompozit anyagokból, illetve alumíniumból álló kerék, ami 300 g-ot nyom. Nagy a talpfelülete, tehát tud homokkal is bánni, tehát homokos területen nem süllyed el a homokban, illetve kisebb kavicsokon, köveken is könnyedén át tud gördülni. Maga a jármű az így néz ki, ahogy láthatjátok. Ennek a befogaló mérete 50x50x100 cm. És gyakorlatilag 100%-ban saját tervezésű elektronikát tartalmaz. Képes arra, hogy Wi-Fi-n keresztül, illetve 3G modemen keresztül távolról lehessen vezérelni. Valamikor jövőre fogjuk kiküldeni egy nemzetközi versenyre Marokkóba, ahol egy Mars szimuláció fog részt venni, és gyakorlatilag innen Budapestről fogjuk 3G modemen keresztül egy marokkói sivatagos terepen irányítani a rovert. Tehát le tudjuk tesztelni mindazt, amire majd a Holdon szükségünk van, és lesz még a járművön egy kamera, sztereó kamerapár, ami arra lesz képes, hogy pásztázza a telepünket, és mi a sztereó kamera segítségével tudjon 3D képeket készíteni, illetve távolságmérést is tudunk majd ezzel a módszerrel végezni bármilyen terepen, ahol éppen leszünk. És ez a kép már a planetáriumban készült múlt hét pénteken, ahol megjárattuk a roverünket, csináltunk egy kis bemutatót, és lépcsőn gyönyörű szépen közlekedik le föl. A bal alsó sarokban az a fénykép, két képpár látható, amit a két szemével lát a rover, és gyakorlatilag az önjárásra már képes, a kamera mozgató rendszer pedig hamarosan rákerül. Illetve hát búcsúképpen egy ilyen képet szeretnék mutatni a csapat egy részéről. Így nézünk ki, illetve vagyunk még egy kicsit többen is. Gyakorlatilag szeretnénk minél inkább a feladatunkra koncentrálni, és minél több támogatót gyűjteni ahhoz, hogy ezt a projektet meg tudjuk valósítani. Jelenleg itt járunk, van egy földjárunk, és reméljük, hogy lesz belőle egy holdjáró is. Kérdéseket
várom, hogyha van ezzel kapcsolatban. Igen? Majd ha kikerültök a Holdról, vagy a Marsot, hogy fogjátok távirányítani? Nyilván nem lesz 3G-s hálózat, hanem wifi routeretek. Nem lesz 3G-s hálózat. Kutatunk olyan lehetőségek után, hogy hogy lehetne a Föld több pontján olyan antennákat keresni, illetve olyan távközlési lehetőséget, amivel Holdig el tudunk jutni, tehát Hold közelségig. Az, hogy a Holdnál lesz-e keringőegységünk, vagy nem lesz keringőegységünk, vagy közvetlenül Hold felszínnel fogunk kommunikálni, azt még nem tudjuk, mert ez még a távoli jövő. Itt volt igen egy kérdés? Hogy jutok el a Holdig? Több lehetőség van. Vagy nem gondolkozunk abban, hogy földkörüli pályáig rakétát tervezzünk. Tehát odáig valahogy ki szeretnénk jutni, akár potyautasként, akár ilyen, tehát úgy, ahogy a Maszat kijutott egyébként földkörüli pályára, tehát ha lesz egy rakétával a szabadhajóra szeretnénk kimenni. Hogy onnan hogy jutunk el Holdig, az megint több lehetőség van rá, tehát vagy hajtóművet fejlesztünk, és a Holdig eljutunk, illetve ott leszállunk, vagy ha már eleve megy valaki a Holdig, akkor ott felkérdezkedünk, nyilván megfelelő anyagi források. Stoppolunk magyarul, igen, most stopp, igen. Egy sokkal földi kérdésem lenne, minek a jó modellje a lépcső, a építészek már a Holdon vannak? Nincsenek a Holdon, ezzel jól lehet demonstrálni azt, hogy mire képes a rover, illetve a sziklákat próbáljuk találni. Jól modellezi a sziklákat? Azt nem mondom, hogy jól modellezi, de átlag ember számára talán látványos, hogy egy lépcsőn is fel tud mászni. Illetve ha megnézzük a marsjárókat, amik most a Marson vannak és a Marson voltak, már ők nem tudnak lépcsőt mászni, a mi roverünk az túl. A boldogos kommunikációban az szerepel, hogy saját magával összemérhető akadályt el tud küzdeni. Igen, pontosan. Köszönöm szépen. Hátul volt egy kérdés még. És a Holdról nyitásra gondoltam. Kielégítő volt a válasz? Köszönöm. Igen? Hát mi elkezdjük lassan a harmadik iterációnkat, tehát ez már a Holdra kijutó járműnek a tervezéséről szól. A többi csapatnál van, aki már sokkal jobban áll, mint a mi csapatunk, tehát valaki rakétát már kibérelt, tehát van hordozó rakétája. Van, aki hajtóművet tesztel, valaki a leszállóegységet legyártotta. Tehát, sőt, van olyan csapat, aki azt mondta, hogy ők bizonyos összeg fejében fel is visznek minket a Holdig a saját leszállóegységükkel, de nyilván van egy apró kitétel, hogy ők nyomják meg a kapunyító gombot. Tehát ők először teljesítik a feltételeket, megadják a 30 millió dollárjukat, és utána mi is kivehetünk a Holdra az ő leszállóegységből. Ez egy nagyon B vagy C verzió, amit mi szeretnénk. Nyilván ez se rossz. Mondom, neked szemek nehezni kérdés. Igen. Ti mik vagytok? Szakkör vagy a cég? Szakkör. Úgy indult az egész dolog, hogy összejött egy kis csapat, aki jelentkezett erre a versenyre. Most gyakorlatilag van egy Pulli Space Technologies Kft. Nevű társaság, és a cégnek a portfóliója az ez a projekt. Tehát így nézünk ki. Gyakorlatilag ezzel foglalkozunk jelenleg. Szabad időben fut a projekt, tehát mindenki munka mellett szabad idejében csinálja. Egyetemi hallgatóink is vannak, rengeteg végzett szakemberünk van, mérnökök, jogászok, gazdasági szakemberek, stb. Tehát én szabadidős projektként műveljük ezt a dolgot. Önkéntes projekt. Pontosan. Igen? Egészen meglepő, hogy még senki nem kérdezte meg. Úgy tervezzük a járgányt, hogy tudja azokat a követelményeket, amiket teljesíteni kell. Na most, hogyha valaki ide jön, hogy szeretne még valamilyen extra mérőeszközt rátenni. Ja, a csapatról. Jó, egy verseny. Ja, előjöttünk. Tehát, hogyha esetleg felvisz minket a konkurens csapat, akkor mielőtt még ők mindenki tudnál. Az egy kis kert, tehát hogy egy lesz. Megemlítem majd a jövőhetünk. Esetleg szóval jövőhetünk. Igen, talán.
tudom, mennyi idő van még, valamelyik kérdés. És úgy az utolsó kérdés. Hogyan kell sugárzás ellen videót a elektronikát? Sugárzás ellen? Ez egy nagyon jó kérdés. Itt még nem járunk, ugye I3-mal most kezdünk el foglalkozni. Gyakorlatilag ezen még át kell nekünk is esni, hogy hogyan védjük az elektronikát a sugárzásra. Tehát ott ugye röntgen sugárzástól kezdve mindenféle kozmikus sugárzás van és létezik. Ez még kutatás alatt van a számunkra is, hogy védjük az elektronikánkat. Tehát most még a földi verzióra koncentrálunk, és most jönnek azok a lépések, hogy akkor mi történik vákumban, mi történik, ha az egyik oldalról süti a nap és felforrósodik 100-200 fokra járni, a másik oldalról baromi hideg van, ott pedig leül mínusz 80-100 fokra. Tehát ezek a kérdések azok, amiket most kezdünk el majd kibogozni és gondolkozni rajta, hogy mit is tudunk ezzel kezdeni. Köszönöm szépen!